A városi díjak odaítéléséről szóló irányelvek értelmében 2024. október 24-én átadásra kerültek a 2024-es városi díjak. Az ünnepi ceremónia a Főtéri Kultúrház Színház termében zajlott, ahol és amelynek keretében a város kivételes személyiségei, valamint sikeres kollektívái előtt tisztelektek mondtak köszönetet. Elsőként városunk polgármestere Klein Ottokár gratulált a díjazottaknak. Engedjék meg, hogy az érsekújváriak nevében gratuláljak Önöknek. Az elkövetkező évekre jó egészséget, valamint felhőtlen családi és szakmai életet kívánjak. A szeptember 25-i ülésen az Érsekújvári Városi Képviselőtestület 3 díjazott számára határozattal hagyta jóvá a 2024-es évre szóló Pro Urbe díj odaítélését. Elsőként Julius Ivan vehette át a díjat 70. születésnapja alkalmából, valamint az atlétika hazai és külföldi sikeres képviseletéért. Z celého srdca želám, aby sa taký človek a taký talent, ako som bol ja, v blízkej budúcnosti v Nových Zámkoch objavil. Ďakujem za pozornosť. Őt követte Václav Szterejcsek, aki 70. születésnapja alkalmából, valamint az amatőr színjátszásban és a Generációk Irodalmi Klubban végzett sok éves tevékenységért vehette át a díjat. Velmi si vážím tohoto ocenění, hlavně protože poezie to není Dunaj ani Váh, ale je to taková ponorná říčka, která se občas vynoří na povrch a zase zmizí. Pro Urbe díjban részesült Strba Katalin is, aki 80. születésnapja alkalmából, valamint a Bibliótéka Kaláka magánkönyvtár fejlesztésében végzett hosszú távú önzetlen és önfeláldozó munkájáért kapta meg ezt a díjat. Strba Katalin az ünnepségen sajnos nem tudott részt venni, így a díjat majd később veszi át. Az ünnepies további részében átadásra kerültek a polgármesteri díjak. Szám szerint 10 vehették át ezt a díjat: Hanka Révészová, Jana Garajová, Hidvégi József, Ladislav Horváth, Magdalena Krajcsírová, Dusan Lackó, Szilágyi Márta. A Szlovák Nemzeti Transzfúziós Szolgálat érsekújvári kirendeltségének munkatársai, a Szállodai Szolgáltatások és Kereskedelmi Szakközépiskola kollektívája, és nem utolsó sorban a Delta NZ Transz Társaság. A díjazottaknak természetesen mi is szívből gratulálunk.